Sziasztok, Lencse Máté vagyok, játéktervező, pedagógus, apuka, és szeretném bemutatni nektek az általam tervezett Taktus című kártyajátékot, amit a Zenélő Erdő meséi első kártyajátéka. Taktus pedig szerintem sokatoknak ismerős meseszereplő, lesz is szerepe ebben a játékban is természetesen. Ez egy ritmus és dallamjáték, 5 éves kortól ajánljuk nagyjából, 10 perc a játékidő, szóval nem túl hosszú, és 2-4 fő játszhatja, ideális családi játék. Abból a szempontból is ideális családi játék, hogy ez nem egy versengő, hanem egy együttműködős játék. Szóval nem az lesz a cél, hogy legyőzzétek egymást, hanem hogy együtt megoldjátok a játék által kínált feladatokat. És hogy mik ezek a feladatok, azt már is mutatom. Ugye a dobozban találhattok egy játékszabályt, illetve 36 darab kártyajátékot. Ebben a kártyajátékban 6 darab szereplőt találhattok, tehát mindegyik szereplő 6-szor fog megjelenni a játékban. Hogy működnek a kártyák, azt is megmutatom nektek itt most hanganyó példáján keresztül. Van egy portrénk, van egy utasításunk, és van itt fönt egy számsorunk, ugyanis az az egyetlen célja ennek a játéknak, hogy jó sorrendben lepakoljuk a kártyákat az asztalra, ehhez pedig ritmus és dallamsorokat kell majd végigjátszanunk a játékban. Megkeverjük a kártyát, és osztunk mindenkinek 4 lapot a kezében. Kétféleképpen is lehet tartani, ilyen klasszikus kártyajátékos módon. Ez abból a szempontból nehéz, hogy nem pontosan látjuk, hogy mi a feladatunk, de egy idő után egyébként ez nem is lesz szükséges, hiszen fejből fogjuk tudni az egész játékot, de tarthatjuk így is, és akkor egész pontosan láthatóvá válik föntről lefelé, hogy mi az, amit végig kell játszanunk. Ugyanis ebben a játékban zenélni fogunk, nem beszélhetünk egymással, de el kell árulnunk, hogy milyen kártyák vannak nálunk, hogy a többiek tudjanak hozzánk kapcsolódni. Szóval, amikor nálam vannak a kártyák, és én következem, akkor lejátszom mind a 4 kártyát, ami nálam van. Például, hogyha van nálam Andante, akkor brummognom kell, szépen mélyről indulva, hogy brum, brum. Azért brummogtam 2-t, mert ő a második a sorban. Utána itt van nálam diszkó, itt sziszegni kell, itt csak egyet fogok sziszegni, szá. Ez a ritmus van rajta. Harmónia, ő nyuszi, szerintem kitaláltátok bizony, nyuszi fület kell csinálni a kezünkből, és vagy az asztalon, vagy a kezünkkel nyuszi tapsolni kell. És főszereplőnk Taktus is megjelenik a játékban, vele puszit kell dobálni, talán ez a legcukibb, most csak egy puszit fogtok tőlem kapni. És ha ezt szépen így végigjátszottam a kezemből, tehát brum, brum, szá, akkor a többiek tudják, hogy milyen kártyák vannak nálam, és azonnal jelezhetik, hogyha van olyan kártya, amivel tudnak hozzám kapcsolódni. Aki a leggyorsabban jelezte, szintén lejátszik, de csak egy kártya ritmust vagy dallamot, és akkor ebből tudni fogom, hogy melyikhez kapcsolódik. Tehát ha például 2-szer cuppogott, akkor tudom, hogy nála van a 2-es taktus, mind a ketten képpel lefelé letesszük a kártyát, az asztalra fölfordítjuk, és hogyha megegyezik egymással a 2 kártya, tehát egymás mellett van a 2 kártya, akkor összekapcsolódnak, akkor itt maradhatnak az asztalon, és így fognak szépen lassan lekerülni az asztalra. A kártyák mindig kiegészítjük 4-re a kezünket, és így folytatódik a játék. Vannak más lehetőségek is. Nézzük meg azt, hogy lehet-e hibázni ebben a játékban. Ugye egyeznie kell, vagy egymás utáninak kell lennie a kártyáknak, amiket fölfordítunk egyszerre, miután letettük őket. Mi van akkor, hogyha nem egyeznek? Egyrészt ne ijedjünk meg, mert hibázni egyébként lehet, és szerintem a társasjátékok, kártyajátékok egyik legfontosabb tulajdonsága, hogy segít nekünk megtanulni azt, hogy lehet hibázni, és aztán ebből tovább lépni. Ebben a játékban úgy lépünk tovább, hogy lefordítjuk azokat a kártyákat, amik nem kapcsolódtak egymáshoz, de ezeket a játék későbbi során vissza lehet hozni majd, méghozzá oly módon, hogy emlékeznünk kell, tehát itt a memóriának is elég fontos szerepe van, arra, hogy az milyen kártya volt, és hogyha lesz olyan kártyánk, ami kapcsolódik hozzá, akkor ezt a kártyát is lejátszva, meg a mi kártyánkat is lejátszva, vissza tudjuk fordítani, vissza tudjuk hozni a játékban. Ugyanakkor ez a harmadik esetőség, az is előfordulhat, hogy én végigjátszottam, ami a kezemben található, és semmelyik játékostársam nem tud hozzám kapcsolódni, vagy azért, mert nem figyelt, ugye ebben a játékban azért eléggé kell figyelni, vagy pedig tényleg nincs senkinél olyan, de ebben az esetben szinte biztos, hogy lent az asztalon lesz olyan kártya, amihez én tudok kapcsolódni. Ebben az esetben a tőlem balra ülő játékos, aki majd utánam fog következni a sorba, tud nekem segíteni. Tehát én hiába látom, hogy van lent kártya, ahova tudnék kapcsolódni, a tőlem balra ülő játékosnak kell észrevennie, ez megint a figyelem szempontjából fontos, és hogyha ő lejátsza azt a kártyát, amit én le tudok rakni, utána már le tudom rakni én is szépen az asztalra
A játék akkor ér véget, amikor elfogy a húzópakli, elfogynak a kezünkből a lapok, tehát lekerül minden az asztalra, és meg tudjuk nézni, hogy tökéletes játékot játszottunk-e, vagy lett 1, 2, 3 hibánk, de még egyszer nem baj, hogyha hibázunk, 10 perces a játék, azonnal lehet gyorsan egy újat játszani, és azért elég gyorsan bele fogtok jönni, ne izguljatok. Ráadásul arra is gondoltunk, hogy mi van akkor, hogyha valakinek picit túl könnyű, vagy picit túl nehéz ez a játék. Tettünk bele nehezítést is, meg tettünk bele könnyítést is, úgyhogy nyitottunk a kisiskolások felé, meg nyitottunk az ovisok felé is, úgyhogy egészen nagy életkori lefedéssel lehet játszani ezt a játékot, és egyébként azt is elárulom, hogy szerintem felnőttként is elég szórakoztató. Én például mindig nagyon izgulok, hogy vajon a nevetés közepette észreveszik-e, hogy én egész pontosan mit huhogtam és sziszegtem el nekik, de általában azért ez össze szokott nekik jönni, és jól tudunk haladni. Úgyhogy igazából ezt az élményt nagyon jó szívvel ajánlom nektek, így ezt a kártyajátékot is, úgyhogy hajrá, jó játékot!